Na sziasztok srácok! Ismét egy kis War Thunder. Itt van velem, J. Dávid, J. Dave, J. Dave, J. Dave, itt J. van, Dave, itt van. személyesen. Igen. Ready vagy? Mi ez? Haj, vedd ki légy szíves azt a 2.7-es izét. Hogy végül sem kell. Mi? Semmi. Csak föladta a kérdést, hogy izé. Én Ja, azt nekem is 1.3-as vagyok, te meg 2.7-es is szeretnék ebbe menni. De persze, hogy szeretnék. Érdekli gyászt? Na. Akkor én szerintem megyek C-re. Én is, mert most A meg B-n ez a tank, amiben most jövök, ugye ez semmit nem ér. Ja, a Ja, az egy célvadász. lesz, ja. Olyan nagy éjsése van, ugye, de egyszerűen semmit nem ér. Emlékszel arról a kockerekű izére, amit mindig használtam? Igen. Az milyen rang? 4-5? Dehogy, az itt van kettőben. Dehogy? De. Jó, akkor majd megnézzük. Abból van egy rang 2-ben. Rang 2-ben Szerintem az egésznek a, mi a nevén, a bal oldalán közében. De hogy már ennyire tudod? Oké. Itt egy fölkészült versenyző van, Volt. ha látod. Lássunk, az mit csinál. Melyik? Átment inkább a sziklákon, nem hogy az úton menni. Menjen, nyugodtan. Ennyi esze van. Így mondjuk nekem lehet ez nem volt annyira jó. Nekem kell egy kicsit, Láttam egyet. nekem kell egy kicsit javítanom. Nekem ez a air assist, ez nem volt a legjobb. Segít valaki, let's go. Köztes jó. Na, itt már vannak értelmes emberek és segítenek javítani. Nagyon hallom, hogy megy. Elég jó bekezdtünk mind a három szóval. Ja. Csak máskor itt szokott lenni az, hogy nagyon jó bekezd az nem, és visszaesik. Mi ha ezt el tudjuk kerülni, akkor nagyon jók vagyok. Akkor azzal azt nagyon jó. Mögötted. Az baj. Páncélvadász van mögötted. Ott néz rád. Hát most már nincs. Ő van robb. Ő megy be még egy arra. Megy be még egy. Nem vagyok én már. Ja, jó. Jó, dead. Ez ami amcsi lehet. Tudom, hogy hol kéne maradnom az épületek melyik részen. Én nem tudom. Mindenhonnan vannak. Ja. Azért itt maradok C. Akkor már nem megyek el sehova. Csak tudom mit csinálnak, úristen. Na. Ilyen okos múlvat még nem láttál. Tőled? Biztos, hogy nem. Ki látszik a csövem? Nem tudom. Nem. Nem látszik ki. De bejöttem egy egér medékbe. És hogy itt jön be egy tank, nem lát engem és kilövöm. És én meg átmegyek falnál.
Mondja, ez nem olyan jó, szóval kijövök inkább. Kell az Megy egy akció. repülő rátok. Ö, Ezt teliben mellé kapta. Hm. GG's. Jövök én is repülőbe, azt kiszedem. Ha tudom. Nyugodtan én megyek kicsit spawn campre, nem tudom minek nevezhető ez, mit fogok csinálni. Elfoglalták Mark meg B-t. Látom. Lehet ki kéne mennem B-re. Van 3 repülő? 3 enemy repülő. Yes. Nem semmi. Dobálják bombákat rendesen. Te meg mivel vagy? Most már nem biplane, nem? Nem. Kifejlesztettem meg tényleg. Ezt a biplane-t azt lehet, elkapom. Azt simán. Többivel már problémák lesznek. Nem problémák, hanem csak nehezebb lesz, az kész. Majdnem elvesztette az eszméletét a pilótám, érted? Azt megyek előre. Túl gyorsan ment, biztos. Ja, 400. Ja, lehet, nem gyorsan erre van pont kitalálva. Jó, ez le fog esni. Assist. Jön utánam tényleg a biplane. Nem bírok itt fölmenni. Ilyen nincs, hogy jön utánam egy biplane. És lesz. Van geci! Jó, nice. Van geci! De geci, és nem üti át. Ó, szerintem ki lettem szedve. Mindjárt nézlek. Basszus. Jönnek be spawn campelni. Hogy a faszomban van mögöttünk egy enemy? Nem tudom. Hát, hogy azért ennyire csírának nem kéne lenni a csapatnak. Így beengedjük magunk mögé. Szép. Szerintem hozott pár lőszert. Lehetséges. Úrjöd neki, tesókám, mutasd csak, hogy merre mész. Jön másik oldalról is. 1, 2, 3, 4, 5 enemy repülő van, amit én csak hiszem. GG's. Most eltisztelem. Rám is jött egy csigány. Az nice, egyszer se találtam. Nekem lehet ennyi lesz mindjárt meccsem. Meh. Nem, már az utolsóval jövök be. Ja. Van egy pár repülő, egy kis imtrain. Másik spawnon meg már halnak. Nyolcan gyertek rám. Látom egy kicsit sokan. Ja, ennyi voltam. De ezek már ilyen 2.3-as izék. Repülők. Na nézzük téged. Csapás mérő meg az ilyen. Hát ja. Még érted, azt is mutatja nekem, hogy mennyivel mész.
Meg azt is, hogy Oké. hány SP-d van. Mennyin van? 181. Oh, Nem a legjobb. Mondhatjuk úgy is. nem. Map, az Szerinted hogyan? ezt átviszem? Hát. Nem tudok nézni appot. A taktikai képkép. B a miénk, nem sokáig szerintem mondjuk A-t most elkezdik majd foglalni talán. C meg eddig is a miénk volt. Jaj, kicsit ráfeküdtem a kanyarodásra. Most ez van. Ez itt egy tank akar lenni? Ja, ez Mellett itt egy eddig tank nem. lesz. Itt lesz valahol. Mindjárt elkezdi foglalni C-t. Szerintem lehet. Környéken van. Mögött Mögöttem. van. Ja, későn vettem észre. Ez itt leomlott. Jó lenne, nem találnál még egyszer. Jön utána nagyon. Tudom. Itt ezen az ajtón Nézd. átmehettél volna. És ő lehet, hogy gyorsabb. Hát akkor fordítsd hátra a csövet. Szép. Erre nem számított. Elvesztettük B-t. Ott is. Ebből szerintem vereség lesz így. Pedig milyen jó kezdtük. Statisztikákat nézem, hát. Nem a Figyelj, legjobb. 5. vagyok. Ja, Ja. meg utolsó előtti. Ez sok volt a machine gunokba. Egyet lőttem. Ez nem semmi. Le akartam Majd. adni, amit te tegnap. Ja. Most már van machine gunom. Hiteltem. Nem tudom, de inkább szerintem menj B-re. Mert Az lesz. problémák lesznek itt. Most van egy társunk cén, akkor talán meg tudja védeni. Hát ja, Még most is vezetünk, hála Istennek. ja. Húha. Lehet nem menet közben kéne lőni. Lehet. Bész kiszedtük. Megfőlök egy kicsit. Ja, értem. Másik Hát ott és van nem fönn. Van fönn a másik. Látom, hogy ott... jönni. Ja, látom. Hit. Érted, semmit nem lőttem el rajta. Muszáj javítani. Nem tudok menni. Itt volt B felé is egy. Igen, az volt a baj, pedig amúgy nagyon jó be volt engölőve az izét. Tankolhatunk. Ja. Húha, megyek C-re. Ezen a pályán játszottam múltkor, hát ez... Nem Ez tudom, egy hogy nem, borzalom. Ez a pálya. nagyon fura. Ez a pálya egy borzalom. Dimbes, dombos, falak, minden. Ez egyszerűen nem.
elpusztultam egyet. ...80 FPS. Psi. Nekem 160-70. Jó, kicsi. Ott. Nem, csak én bemegyek. Hát egyet. Itt van még egy az arcomba. Az arcodban az már nem lesz mindjárt. Jó, Köszi. szép. Kinn itt mi van? Vannak még itt kinn? Ja, hát bombos kell ide dobni amúgy egy ilyet, mert nem látok semmit. Ez ott most ráment a társunk. Jó. Nem akartam balklikket nyomni. Bejössz ide vagy nem? Ő nem. Én itt tolom tovább. Csávra amúgy rálőttem, az nópen. Ja, jó van. Nem, nincs up tier most. Oh my god. Az még crazy. Életemben egyébként első alkalom. Jó, azért nem. Ezt se ütöm át. GG's. Nincs up tier, érted? Nem tudom átütni, ezt se. nullások vannak. Most az oldal irányzékot lőttem el neki. Itt nem tudsz rátolni. Jó, hát Későn lőttem a... De jó vagy! az hol volt? Na, ott a fal mellett. Jó, a túloldal. Jó, én bemegyek B-re, mert egyszerűen ez... Veszett fejszín le. Így is mondhatnánk. Enemy repülő Társam is is. van. Kicsit ő felrobbant. Szóval ugye arról meg B-ről olyan spawn campet fogunk kapni, hogy az csak na. És tudtam, hogy el fog lőni. De ki tud lőni? Vagy ez másik volt? Ja persze, hátba bejön. Csessze meg. Jövök repülővel. Gyere, van enemy. Annyit tudok mondani. Ja, jó. Látom. Egy darab. Igen, de azt se tudja kilőni egyik antérünk se. Jön még egy társ. Ja, kettő van. Jó, én... És nem azt gondolom, hogy valaki hogy B-n csak átment. Tényleg. Igen. Szó szerint nem kezdte el foglalni, csak megfogta, átment rajta és automatán kikapcsolődött. Társunkra ráment a második. Jó, kriteltem. Elájultam. Pilótam. Mondjuk ő is zuhan szerintem. Vagy? Itt azt hiszem van előttem egy... Erre én most itt harcoltam. Vagy harcolok még mindig. Társamra ráment, aztán kapott egy kritet, most füstöl. Itt megy el. Ő szerintem becsapó... nem csapódok. Ja, nekem meg mögöttem vannak már.
De nagyon jó amúgy, hogy mindenhonnan vannak, mert csapattársak nem csinálnak semmit. Engem kiszedett egy japán. Tehát, hogy amúgy másik spawnon, fönti spawnon ott már 8-an vannak és fogják. Jézusom, várják, Tehát, akkor hogy beszpónolok oda. azért, Jó, ott van kettő antér is. GG. most elkezdtem lőni a repülőket, de nem sokat érek. Ezért kell bejönni, hogy ez spawn-campelni. Az mi, hogy nem találja? Gyere, beszódj vele főbe. Nem beszódok vele főbe. Ez nem semmi, úgyhogy ennyien vannak benne spawn campelni. Próbálom lőni őket, de Nem sok, repülő is jön. nem sok esélye, ez a baj. De társaink amúgy... Jó, persze, pont a lövésem összedi ki. Itt jön még egy majd. Megint javítanom kell. Micsoda? Előttem, fölötte, ne. Szép! Ah. Belelőttem a izébe. A tankot lőttem, belelőttem a repülőbe, azt kaptam killt. Jó van. De ez még... Mit csinálnak ezek? Úgy Jenny. De ez mi? Hogy nem találja el? Semmit nem ütök át ezzel a tankkal amúgy. Vicc. Jó, crit. Még. És utána jön. Nem úgy elmenne javítani. Isten. Legalább meg az enyém lett a végső csapás. Ez valami gyászos volt ez a meccs. Tudom. Az, hogy így beengedtük őket. Amúgy ja. De nem értem amúgy mit csináltak, tehát hogy C meg B egyszerűen nem volt semmi. Jobban mehet. Semmilyenféle védés nem volt. Indítom. Én nagyon szeretem most a C-t. De csak a betűt. Nem B-re megyek.
De jó, már B-t foglalják. Ez. És nagy valószínűséggel úgy foglalják, hogy valaki lesz valaki bekempel egy sarokba. És akkor be Vagy fogom csak foglalni. valamilyen gyors szutyokkal bement, és semmi armolyan nincs. Az is benne van a pakliba. Én legtöbbször itt B-n, mert itt 4 darab házat van rakva, úgyhogy van közepén egy nagy kör, amit be kell oda foglalni. Tehát így Vágom. legtöbbször itt bekempelnek egy sarokba, azt akkor jó van az, hogy nem Basszus, szépen fél, tudok ők bemenni. nem féltik az életüket. De megijedtem. Bátya. Onnan ja. Oh, én. Megijedtem. Ennyi csak antiér, nyugodtan, nem lesz bajod. Új, de jó. Én itt B-n körbe vagyok véve. Jöjjek. Ezt jöhetsz, ha akarsz. Jó. Jó, egy mínusz. Ott van még egy. Kicsit engölölünk. Jó. Csak mire én odaérek. Fő félúton. Befoglaltam, most kijövök innen. Ott megy be egy pancélvadász. Igen, láttam. De jó, mögöttem is vannak. Jó, Osztom kivédtük, mindenit! kivédtük. Akkor a bombát rám dobtak mögém. Fölemelte, majdnem előre borult a tankom. Jó, ott az a fal mögött van még egy valami. Javítok, mert nem tudok menni. Jó. Belelő amúgy mindig itt előttem ebbe a buszba is. Egyszerűen. Jó, krit. De jó, Krit. amúgy mellém dobnak egy 1000 fontos bombát. Jó, Örülök megvan. neki. Hát én ezzel a csicska repülővel nem jövök be. Na, kifoglalják minnyebét. Megyek be, ahogy tudok. Jövök vissza én is. Ha megint rám akarnak dobni egy bombát, ember. Rám is sikerült nekik. Most repülővel jöttek. Megint. Ember. Na, és itt meg kéne keresni, hogy hol foglalják. Itt. Egy magyar tank Turán egy. Turán egyes foglalja. Ja, már kijött, megy a spawn felé. Jövök repülő. Próbálom Jó, jó. kiszedni ezeket a szűzkokat. De már megint amúgy jönnek spawn campelni, tehát itt volt egy enemy. Érted? Hány repülő van? 1, 2. Most 2-t látok. 3-at. Én most egyet se. Az a jó nekem. Többet látok. Azt mondjuk nem tudom, hogy lövi ki a pilótámat, amikor neki a repülő alját mutatom, mert megfordulok. De oké. Látod a chatet? Egyszerűen nem. De ennek milyen reload speedje van? De mi ez? Hallod? Ilyen nincsen. Ide hogy jött be egy bomba? Haló? Hova? Hát ide elém. Ja, nem tudom.
Ja, még egy bomba. De amúgy tiszta jó amúgy, hogy ennyi, meghaltam. Igaz amúgy, mi hogy az- még spawn védelem alatt vagyok amúgy, de meghaltam. Ezek nem tudnak bombát dobni szerintem amúgy. Nagyon bének. Nem, egyszerűen nem Olyan lehet már mit lassú. csinálni. Olyan lassan Én- fordul. Ez mi amúgy a chat? Azt a... Ez egy Egyszerűen. gyászosabb meccsek. Egyre, ja. Ilyet én biztos, hogy nem rakok bele az én tankomba, mert ez egy nagyon-nagyon fos amú. Hát, Isten. mondjuk kipróbálhatjuk, hogy milyen lesz. Még Ez hány is meccset kéne. megyünk? Nem tudom, egyet-kettőt még. Ez a következő, ez még biztos. Ha ilyen gyászos meccsek lesznek, akkor lehet ez is lesz az utolsó, mert már nem. Agyilag már nem vagyok rendben. Hát ezt tudom, de hát azt most nem kell szégyen. De persze alapból agyilag rendben voltam, most már nem vagyok. Értem. Az a probléma. Tehát, hogy eddig okésba voltam agyilag, most már nem vagyok. Ah, jó van, bedobott jobbra. Jó, oda is akartam menni. Megyünk célra. Vagy hova? Lokin. Most meg kéne nyerni. Fí. Mondhatod. Még bére, hogy senki nem megy, az mondjuk... Crazy, I guess. Az a baj, hogy itt sose szoktak senki menni B-re. Azt nem értem, hogy miért. Tehát, hogy De legalább bebiztosítjuk ezt a 2 pontot. hát jó, 2 pont a 3-ból. Oké. Akkor is kéne a harmadik. Persze, hogy kéne. De nekem azt nem mondja hogy valaki, hogy most elmennek egy anti-erre amúgy B-re. Mert nagyon úgy tűnik, hogy azt akarják. Patakarásából kiszedtem, érted, csávot? Mhm. Hát ezt még nem lát. Milyen tér vissza a csatatérre? Itt vagyok a csatatéren bár. Hol van enemy? Azt a... Középállósodott meg. Jó. Vorladung geladen. Jövök repülővel. Ah, nem, kicsit lejjebb. Kicsit. Most tök jó, hogy arra meg célra mentünk, erre C-t is az enemy foglalta be. Amúgy igen. És alt-hoztam, hogy nem tudom, hogy hogyan tudják amúgy befoglalni egyszerűen. Nem tudom. Lövik. De- Négy.
de ez milyen újratöltési sebessége van? De az is jó, amúgy az is jó, hogy a szembe armort átpeneri. Amúgy. 10 millis amó van nagyjából. Így becsapódok. Jó, Gratulálok magamnak, hogy ilyen... Mi? Nem baj, nem baj. Lesz ez majd még jobb is, meg rosszabb is, hidd el. Térre vagyok, megy csak ez. Melibe. Igaz, hogy nem talált meg egyáltalán. Ah, ez egy Shermannak a front armorját nem fogom előni. Nem lesz ebből semmit. Um, nem semmi azért. Az, hogy nem semmi. Jó van, akkor át se állíthassam. Ez baj, már én is antérre vagyok. Egyszer kéne próbálni a szimulátor csatákat. Ezt tudod miért? Szimulátor csaták. Ez az a fajta csata, amiben nem látsz semmit. Tehát, hogy ki a saját csapattársad, ki az enemy, semmit. És aztán még ki is tudod lőni a saját csapattársadat. Nice. Hát úgy, hogy tankba vagy, és ő is tankba van. Gondoltam. Hát jó van, de itt is már ki tudod lőni a saját csapattársadat úgy, hogy ő repülőbe van, te meg tankba. Na, egy repülő. Hol? Ott. Látom. Hát nem érsz ide. Tudom. Végtelen ahol van amúgy meg. Izét nem raksz le, a boxot. Tettem már le. Ja, jó. Másik nem repülő úgy nincs. Szerintem meg a benzin látom. Pedig látom. Kilőtted? Na jó, akkor ennyi volt megint ez a meccs. Igen. Ja, nézlek téged, hogy hogyan érezel. Hát már nincs mit. Inkább berásolok B-re. Rásbi. Jóha.
tudod Meg mi? a... Mit írtál? Radöhö bi blágy. Igen, egy kicsit megnyugodtam. Kicsit. Még ilyen tempóban, mire beérek, Vége lesz a meccsnek nagyjából. 15 km/h megyek. Volt az 17 is az előbb. Ja, most srácok, ha van valami tippetek, hogy mit kéne jobban csinálnunk, nyugodtan írjátok le. Most megfáztam, hogy mi van? Nem tudom. Vagy allergia. Ezt szerintem, hogy valamire allergiás vagyok. Mire? Nem tudom, izére, ilyen fenyőfák, meg az ilyenekre vagyok allergiás. Nem volt csak esélye. Jó van. Csisz egy Sherman ellen. Vagy még, vagy nem. Még be tudok jönni. Simán. Kereslek. Most fontom le. Meg vagy. Na nézzük azt a nagymestert. Ott haltál meg te. Hátul. Meg ott előtted. Amit most éppen ott nézel. A bal oldali. Az. Az. Nice. Ott melletted. Látom. Ez a Az sor. még nagyon jó lövés. Ez a Sherman lőtt engem ki. Engem is. Az a baj, tudja, hogy hun vagy. Egyszer csak nem tudok lőni meg semmi. Még mozdulni se tudsz. Nem hiszem el. Várjál, akkor lőj csak. Jó, akkor ott. Amúgy Ja, igen. nincs átütés. Tehát hogyha spameli, akkor ennyi, de hát... Szép kis De tank amúgy- voltál. Punktan. Vissza Bármit tudsz még lőttem bele, egyszer se ütöttem át. Vissza tudsz még, vagy már nem? Nem. Hát jó van. Akkor ennyi. Vagy még egy meccs. Nem, biztos, hogy nem. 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 Na jó van. Akkor mára Ennyi. ennyi lett volna, Ja. srácok. Hát... Nem is tudom, mit mondjak. Eléggé gatya meccsek voltak ezek. Hát ne játszatok ezzel a játékkal szerintem. Nem rossz játék. De nem éri meg. Akinek megvan az agyi kapacitása, hogy bírja ezt, az nyugodtan játszon. Akinek nincs, az nem javaslom. Ezért nem kéne játszanunk nekünk se. De mégis jó játék. Hát... Na jó van, Na jó akkor van. sziasztok. Sziasztok.